normális velünk. Tényleg normális. Minden rendben, szerencsére kíváncsi vagyok, milyen lett a játék, az első benyomások jók számomra. Abszolút egyetértek. Nagyon hozza tényleg azt a világot, amit a Harry Potterből megismertünk. Nagyon szép a játék. Én azt mondom nyilván, bár most 2 órája játszunk vele, hogy különösebb bugokba, hibákba nem futottunk bele. Nagyon jók a szinkronok, én szerintem, akikkel eddig megismerkedtünk, főbb karaktereket. Tényleg jók a szinkronok. Látványos, nagyon szépek a varázslatok, úgyhogy tényleg valószínűleg, amikor a játék egy picit most ugye a kezdeti tutoriálon túlesünk és így elengedi a kezünket, akkor tényleg órákon keresztül csak nézelődni fogunk. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? Igazából mind a kettő jó válasz, mert ez azt mondom, hogy igazából semmit nem mondunk, ez meg az, hogy remélhetőleg nem mondtunk túl sokat. Nem menjen ez! Yes, sir. But I didn't tell her anything else about her travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. Okay, ez így We jól don't know alakult. where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Mutasd. Igen. Oké. Tehát ezek a jelek lesznek a fő küldetések, amelyek teljesítésével új képességek, lehetőségek nyílnak meg, és XP-t kapunk érte. És akkor jobb oldalt láthatjuk, hogy 35 darab chestet, ládát tudunk kinyitni, 150 darab field guide lesz, ilyen lapok, ilyen tanítólapok, gyakorlatilag mint egy ilyen tankönyvlapok. Aztán lesz 10 szobrunk, és egy asztronómi téből, egy ilyen asztronómi, hát az valószínűleg föl lesz a toronyba. Azt mondja, néhány köve... Oké, tehát vannak küldetéseknek varázslat, vagy pedig szint követelményei. Tehát van benne egy ilyen minimális metroidozás is. Oké, tehát hogy visszamész, és akkor meg tudod szerezni majd később, gondolom, vagy akkor tudsz tovább menni. Nyilván nem ilyen hatalmas nagy dolog, de nyilván ugye ezért lesznek a mellékküldetések, gondolom, hogy picikét jobban lehessen haladni majd a fejlődésben. És akkor új varázslatokat vagy küldetésekkel tudunk kapni, vagy ilyen vizétekercsek által, azt a szót nem ismerem. És 2 küldetésünk van jelenleg. Az egyik a sötét varázslatok kivédésre vonatkozik, és a Levioszát tudjuk megtanulni általa. A másik pedig a bájitaltan, ha jól látom.
Ezzel pedig az Asziót. Tanuljuk meg először a Levioszát. Itt trekkeljük be ezt a küldetést. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman. Oh, megyünk a pálcánkért Ollivanderhez. Wow, yes. About our mysterious rocket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Oké. Új küldetés elérhető. Várjatok. Ja igen, ez a 2. Assignmentünk nincs, főküldetések, kapcsolatok, sidequestek, kész dolgok. Akkor innen is be tudunk lépni a térképbe a gyűjtögetős meg mindenhová. Jó. De rohadtul jól néz ki. Wow, jó. Ó, várjátok, gír. És akkor gondolom a gírünk határozza meg majd a HP-nkat, a védelmünket, meg a támadó erőnket, meg ilyesmit. Azaz. Handvír. Ja, nem lesz kesztyű. Nem bárunk az emberekkel kesztyűs kézzel. Fészvír. Nem, Harry Potterek sem leszünk. Taxisofőrök sem leszünk. Hát meg letolja a hajunkat, érted? Mennyi idő fölvarázsolni ezt a friszkót. Még az a lett volna ez a tipik Roxfortos, vagy Gryffindéles, arra azt mondom, hogy talán. Aha, és ha figyelitek, hogy úgy látom, hogy ezeknek csak kimondottan kozmetikai értékei vannak, viszont ennek már nem. Tehát ennek már kimondottan vannak tradicionális iskolai köpeny. Oké. Ez a uniformisunk. Oké. Ó, lesz majd repülőmountunk, seprű, meg a pálca. Király. Collections. Jaj, anyukám. Az igen. Ja, bikuci. Ja. Hú, srácok. Ebbe se 2 órát leszünk, úgy érzem. Küldetések. Oké. Challenges. Aha, tehát egy legendás kesztyűt kapunk, hogyha megcsinálunk 2 main story questet. Szuper. És hogyha itt meg 2 lapot összeszedünk, akkor kapunk egy, hát jól látom, szemüveget. Jó, még valami? Semmi több. Iránya. Csá.
Hagyjad már, de rohadt jól néz ki. Wow. Van ilyen repülő iránytünk. Ó, várjátok, itt egy láda. Reveal. De a matek dolgozat. Ja, magától kinyílik, oké. Okay. Halló? Revelio. Aha. Ez itt van benn. Tudod, nem jutunk be. Főnök. Virágot lehet gyűjteni? Hogy tudjuk az egy csajnak. Nem lehet. Itt egy ajtó. Zárva van. Az ott mi? Ah! Ignácia Will Smith. Oké, feloldottunk egy gyors utazáspontot. Szisza! Szia, Szisza! Meg lehet simogatni? Szisza! Megint egy Szisza. Tarka Szisza. Én is ilyen hangot adok ki reggel. Revelio. Nem akarok beszólni, de hol lennék, ha egy bazi nagy láda lennék? Oké. Sötét varázslatok kivédése torony. Azt állatul néz ki. Azt nézzétek meg. De elfüstöt a gyerek. Látjátok, hogy srácok? A dohányzás miért káros? Ez lefüstölt. És a mai stream szerencseállata a Herkules. Nem tudom, mit ábrázol az ott vajon. A Minotaurus. 8500. Revelio. Segít nekünk ez a relevancia valamit? Hogy itt relevanciázok? Új, mit nyomtam meg? Ja, ezek a varázslatok! Várjál már! Lesz tűzrakós varázslat, srácok! Az mennyire menő, halljátok! Földobod a kiránduláson a pörkültet, aztán egyből mert aláértitek a izé. Valaki hozza a bográcsot, te meg egyből tolod alá a... Mi a tűzgyújtó varázslat? Az a pironíció, vagy mi volt a másik játékban? Pironíció, azt hiszem, vagy ilyesmi. Gyerekek, úgy lehet menőzni egy jó ilyen izé táborozáson, értitek? Hagyjad már. Nem itt izéljük a követ egymáshoz, hogy meg öngyújtó, meg minden. A francokat, gyerekek. Ez kész, varázsolunk. Meg érted, szórakozunk itt este, zseblámpa, meg mobiltelefon, minden, ne vicce, oda név. Ennyi. Fölveszem a földről a faákat, azt meggyújtom a végét rögtön. Ennyi. Baromi állat ez a játék.
Új. Ha a 4 bolygó összeáll, akkor érkezik az 5. elem. Igen, a Duracell. Azok mit kacsingatnak ér rám? Gyerek meg fűzi a csaj, de nem megy, ahogy nézem. Jó van, bab, menjünk be. Is that all you've got? Yeah. Levioso! Professor Hackett! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how Azt mondja, tanulói lehetnek, de ilyen cucca nem. the largest poacher ring in eastern Wales and live to boast about it. Knowledge. Mégis igaza van. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Oké. Tanuljuk meg. Hogyan kell leviószázni. Mennem kell, de ha valami varázslat folytan éjszakában nyúlna a Steam, akkor itt leszek. Vodról. Pótlok, az biztos. Szevasz, Diane. További szép estét neked. Nem hiszem, hogy éjszakában fogunk nyúlni. Mert mint mondtam, holnap délelőtt is lesz stream. De 11-ig szerintem itt leszünk. Levioso. Wingardium Leviosa. Nem Leviosa. Now, let's try something a little larger. Ó. Én is így akarok pakolni itthon. Ne csaljunk. Kész. A front szemelgeti az asztalokat. Majd levitáltatom én is őket szépen. Let us begin with the basic cast. Igen. Ja, nyomi. See how the dummy deflected your cast? Igen. This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent. As Levioso. Good. Now, the basic. Well done. Oké, tehát nem tud védekezni akkor. Király. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you. Elkerem a száját. Duelists, Hol, take ide? your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Levioso. Lucky. Nothing lucky about it. Ennyi. Protego. Protego. Levioso, those things. Good form. I know. Ennyi. K.O. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Ezt már látom, hogy szívünkbe zárt minket ez a csávó. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Gryffindor. Thank you, Professor Hackett. Glad to have the opportunity to Hoppa. practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. Nagy dolgokat I várnak demand tőlünk. excellence Hoppá. from my Már students. hallottuk valahol. They are capable of achieving it, and they must achieve it.
A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Ó, király. All right, that's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Várjál már, lehet beszélni a csajjal. Hello? Always thought Levioso was for first years. Not anymore. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Aha. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. Na, ő fog megdőlni elsőnek. Hello? You dueled Sebastian. He's strong competition. Well done. Oh, köszi. Megtesszük, amit lehet. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Aha. Till next time. Oh yes! Kettes szint. Megvan a kettes szint. És akkor elméletileg most oldottunk fel dolgokat. Ó, vannak sidequestjeink most már. És azokat mi jelzi? Aha, ez az ilyen titkos arénaklubos megoldásos valami. Jó, ezt megcsináljuk, csak megcsinálom a másik főküldetést, viszont... elméletileg... megkaptuk a kesztyűt. Ha, és egy köpenyt fogunk kapni, hogyha 4-et megcsinálunk. És elméletileg itt a kollekcióban is... Aha, itt is ezt átvesszük, és...
Ja, a fieldből nem szereztünk 2-t. Ja, abból mi nem szereztünk 2-t. Oké, akkor megyünk a másik főküldetésre. Itt viszont van láda. Valahol. Revelio. Ez hol van? Chillingel valami, ilyenkor az azt jelenti vajon, hogy látnom kéne valami felvehető cuccot? Csokolom tanárnéni. Tetszik tudni nekem mondani valami? Ott van. All of the shopkeepers like me. I know they do. They always put a bit of something extra in the bag. Zárva van. De itt van benn. Ja nem, ez itt van fönn. Megvan. A chillingelést figyelni kell akkor. Az jelzi azt, hogy valami van. Ó, király. Akkor viszont most már a kollekcióban 2 van. Igen, most megvan ez a sárkányos cucc, és az azt jelenti, hogy most akkor itt fel tudjuk oldani ezt a cuccot, és rámegyünk megint egy ilyen regáliás kesztyűre. Jó. És elméletileg akkor a gírünknél ez látszódik is. Mit vettünk? Kesztyűt? Nem. Ez érdekes. Ja, mert valószínűleg ez van alapban nálunk. Aha. Oké. Jó. Nyomás a másik questre akkor. Ez fölöttünk van? Igen. Mi volt a térkép? Ez. Erre. Revelio. Mi chillingel? Halló? Hol és ki és miért? Hajlak? Hogy nyomják a hegedűk? Ott van. One boy fell off his broom. Phoenix. Revelio. Hopp. Van még valami. A chillingelés hangjából lehet tudni, hogy mennyire van. Messzebb hallom. Hát, hogy fönn van az emeleten. Ezeket nem lesz egyszerű megtalálni, halljátok azért. Revelio. Most messzebb hallom, nem baj. Megnyitja. Szia, szia! Találkoztam már 2 tesóddal, te sem maradjál ki a cimagatásból. Jó, titja. Mi csinálsz? Alacsonyan szállnak a szellemek. Fast travel. Köszönöm szépen. Ezt is régen mondták. Még egy följön? Mi történt? Volt egy kis mentés? Töltés?
Revelio. Az lehet, hogy lejjebb van az a cucc. Majd. Csak egyre hangosabb. Ez mentési pont, nagyon jó. Itt már nem hallani. Erre van valahol. Itt se hallani már. Az emeletre. Halló? My family has a lineage of Ma elvesztem. It's no We sometimes have to remind him Hello? to finish the lesson. Jó nagyot. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Hmm? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Akció. Ha akció van, szó szerint. Igen. Accio. That is not bad. You are köszönöm a swift szépen. learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Ez az invító Keep at it. varázslatunk. You might just rival Miss Onai here. Very good, csinálják a everyone. csajjal? That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Mi csinálunk? Megyünk ki? Külső foglalkozás? Oh! I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? Mi van? Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will, but instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you.
The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more, or it'll fall, yes? Now, I could keep talking about theory all day, but practice is the best professor. Show us how it's done. Accio. That's it! Don't lose your composure. Most meg tudom állítani valahogy? Tehát az lenne a lényeg. Very good. Stay focused. De... Excellent control there. Very good. Points to Gryffindor. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Hogyne. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing. Mit csinálják a bluzzával? Clear? Yes, sir. Let us see this. Ez a srácok. Ez a... Gyorsan akartam mondani, mi a... Ma nem a szót is kimondtam, de nem félreértenétek. A... Jaj már... A... Nem curling. De curling? De lehet a curlinget akartam. Not exactly your typical lesson, is it? Not that I mind. Más szóval akartam illetni a játékot, de... Az, curling. Ja, jól mondtam. Igen. Do not think I will start going easy on you now. Igen, ez a varázsló curling. Amíg nyomva tartom, addig jön. Oké. Ne csajasszony! Na majd én megmutatom, mit tudok a pálcámmal. De figyelj! Na? Nicely done. Na? That is how it's done. Na ide figyelj! Az nem jó, mert így ki tudom ütni a... Az így nem jó. Így kéne beállni vele ide valahogy az 50-eshez. I know everyone is watching, but try not to be nervous. You are doing quite well. Maradj már csöndbe! Hát hogy beszélsz? That's it. Az már lényegtelen, már bíró megadta. Let us make this a bit more interesting, shall we? I think we are well past interesting at this point. Na már megint. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Let us see this. Jaj, de sajnáljuk. There we go. Na majd most figyeljé. Apa megmutatja. Very good. Watch this. Phew. A sok.
Happens to the best of us. A franc egye meg, azt elrontottam. That is how it's done. Accio. Azt elcsesztük. Jó van. Nem nyerhetünk mindig. Megsértődik. Very good, both of you. Well done. Hagyni kellett nyerni a csajt is. Élettapasztalat. Igen. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Is Ouagadougou much bigger than Hogwarts? Ouagadougou School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Is Ouagadougou a castle, like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Ouagadougou uses one. You can cast spells without a wand? Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Ouagadougou, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use Accio on humans. No. Megtudtuk a Csajciról is, hogy egy másik varázsló iskolából érkezett, és tud a Csajci pálca nélkül dolgokat művelni. Sose rossz az. Doktor? Professzor úr? You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Oh yeah. Revelio. Itt valami van, nem?
Nem tudunk bemenni. De hallom Hallom pedig a... papírost. Revelio. Érdekes. Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad. Lehet ott van kín. Aha, innen hallom. Hello there. You're the new student, aren't you? Hali? Igen. Én lennék, ha vagyok. Nem láttál esetleg errefele felvehető papírlapokat? Kedves Samantha Dale. Hello, you wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Aha. Jó. Hát ez csak... elmondta, hogy... Revelio. Hol a francban lehet ez a vacek? Mindegy, ez a mentési pont, ez... vagy... Handy resource indeed, your field. Jó, az már a miénk. Miért vagyok meglepődve, hogy valaki a rosszul... Ó. Ezek tudnám, hogy mik? I'm not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Várjál csak! Tudunk valamit csinálni? Másik varázslattal lehet? Változott valami? You'll get us all detention. You were both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't Boot and it wasn't Flack, but you're all in trouble with Professor Black. Hát ez megőrült. Revelio. Ó, várjál! Mi? Álljunk meg, várjatok. Ezt hogy kell értelmezni? Tehát az oké, hogy vannak ábrák körbe. Meg tudom forgatni az egyiket. De nem tudom az értékeket. Vagy a ló lenne a kettes, mert a második pozícióban van balról? És akkor az azt jelenti, hogy a ló a kettes, meg 4, az 6, és akkor a 2, a 6-os kéne, ami valami rák. Nem? Ezt én most vagy túl, vagy kevésbé gondolom. Ne segítsetek, ez majd rájövök. Revelio. Nincs segítség, srácok, ne felejtsétek el, létszi. Majd rájövünk. Majd rájövünk.
Jó, nézzük meg szerintem a mellékküldénket. Quest. Ó, ez az első napnak a befejezése lesz. Hát akkor csináljuk inkább ezt meg. Track quest. Hát ez a... Revelio. Igen. Arra. Egészség. Igen, így gondolom, ilyenkor rátölt egy picit a textúrákra, amikor egy másodpercre így elsötétedik, de annyira minimális, hogy baromira lényegtelen. Szia Tita, most nem érek rá. Jövünk a tanító nénihez. Weasley after class. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asks that they have a couple of particular recipes on hand for you. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand.
I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor.